Hello, hello, sziasztok, jó reggelt, jó délelőttöt, meg szép napot mindenkinek. Volt egy, talán 2-3 héttel ezelőtt, lehet, hogy több is már egy részben ígéretünk, részben érdekes kihívásunk, hogy próbálunk nektek többlet információkat adni a felfolyatos deszkákról, azoknak is a verseny modelljeiről, és kicsit elemezgetni azt, hogy mekkora szerepe van a deszkák szélességének abban, hogy milyen gyorsasággal lehet evezni ezekkel, és ahogy ígértük is, akkor megmértünk itt 3 csodadeszkát teljesítményre, mégpedig a Light Corpnak a verseny deszkáit. Itt van egyébként velem Gergő, aki majd segít egy picit itt az elemzésben, meg abban, hogy megmutassuk, hogy mit is tudnak ezek a csodálatos deszkák. Ugye mindegyik 24-es deszka, most mindig 14-es deszka, de mindig 14 láb hosszú, és 24, 25, illetve 26 és fél szóval szélességűek, és így próbálunk meg nektek információt adni, nem is annyira csak magáról a deszkákról és a technológiáról, hanem arról, hogy mit sikerült nekünk itt egyébként, mindjárt mutatom, ugye biztos ismeritek itt az öblöt, ahol edzeni szoktunk, most is befejeztünk egy edzést egyébként a srácokkal, és nyilván nem feltétlen mindig felfolytos deszkákkal megyünk, de emiatt a kísérlet miatt csináltam egy-két evezést hasonló körülmények között. Most pont evezőt nem hoztunk ide, lehet, hogy Gergőt mindjárt megkérem, hogy hozzon ki egy Light Corp evezőt, amivel csináltam ezt a bizonyos tesztet, mert az az érdekessége a felfolyatos deszkáknak, és ebből a 3 deszkából nagyon-nagyon jól leszűrhető az, hogy alapvetően, és ezt most beszéltük több mindenkivel, akik kint voltak itt Koperben, mert most volt Koperben egy verseny, akik próbálgatták ezeket a deszkákat, és most lesz egy érdekes adalék, amit szerintem érdemes ezt mindenkinek figyelembe vennie, amikor próbál egy picit többet kihozni a deszkából és önmagából, amikor az időről van szó, és szeretnénk egyre gyorsabbak lenni, mert előbb-utóbb mindenki egyre gyorsabb szeretne lenni. Szóval a mi felfedezésünk, vagy mi mérésünk azt mutatta, hogy nem feltétlen a deszkának a szélessége adja a sebességét. A deszkának a sebességét azt ti fogjátok adni, vagyis mi fogjuk adni, elsősorban az evezési stílusunk, illetve az, hogy milyen körülmények között evezünk a deszkán. És elérkeztünk oda, ami egy nagyon fontos adalék lesz, hogy alapvetően, és mondom még egyszer, ezt most többünkkel lemértük és visszaigazoltuk, leginkább a súlyunk határozza meg azt, hogy melyik deszkát érdemes venni. Ez nem igaz a merev deszkákra, de ezeknél a felfolytos deszkáknál szinte biztosan igen. Tehát érdemes figyelembe venni a gyártónak az ajánlásait, és érdemes kipróbálni a deszkákat. Mindig próbáljátok ki a deszkát, mielőtt megveszitek, és akár többször is érdemes kivinni. Mi mondjuk ezt megcsináltuk, teljesen őszintén nekem erre a 3 deszkára, és mindjárt mutatom őket megint, jóformán nem jött ki kilométerenként különbség akkor, amikor teljesen sima vízen edzettem velük. 6.32-t, 6.34-et és 6.35-öt mentem 1 kilométeren, tehát nem volt szignifikáns a különbség a deszkák között. Nyilván, hogyha nagyon hosszú távon mész, ebből akár lehet fél perc is, elismerem, viszont az biztos, és mindjárt rámegyünk a technikai részletekre, hogy sokat lehet idézőbe téve veszíteni, hogyha az ember nem kellően stabil deszkát vesz magához. Itt van ez a csodálatos deszka, bármelyikről beszélhetünk, hiszen ugyanazt a technológiát képviselik, ugye a tartósabb PVC technológiával, iszonyatosan erős oldalerősítésekkel, különböző ugye kickpadnek hívott fölemelt részekkel a szélén és a végén a deszkának a könnyebb fordulást elősegítendő. Ezeknek a deszkáknak extrém módon szűk a feneke, a hátsó része, ezáltal a forduló az nyilván nem olyan nagyon egyszerű velük, viszont borzasztó jó sebességet tesz lehetővé. Ugye 61 és 66 centi között beszélünk a deszkáknak a szélességéről, 24 és 26 és fél feles mérettartományról beszélünk, és ha érdemes olyat mondani, hogy mennyi vízkiszorítása van, 288 és 322 liter között vagyunk. Ha lenne értelme az összehasonlításnak, akkor a merevdeszkáknál ez a paradoxánál ez a 22-es és a 24 és feles mérettartományt jelöli merevdeszkánál. De ugye nem ugyanott vagyunk a felfolyatos deszkán, sokkal inkább fontos az, hogy hogyan állunk a deszkán, mennyire vagyunk stabilak. Csak egy adalék szintén ehhez a
stabilitáshoz, hogyha megnézzük ezt a bizonyos oldal élkiképzést. Hát itt ugye ellentétben a konkurens márkának az oldalt fölemelkedő kicsit oldalsó kickpadjével, ami segített a stabilitás, mint ez jóval beljebb van. Tehát még szűkebben állunk, vagy pedig rá kell lépnünk a szélére a deszkának. Ebből a szempontból a 26 és feles lehet szerintem egy 75-80 kilós ridernek már ez a kényelmes. Én most ezzel mentem Koperben, és ezzel lettem a harmadik, ezzel a deszkával a fun race-en, a felfolyatoson, a Rockpuvár és Norman Weber mögött. Elég jó tempót lehet vele menni. Viszont azon a hullámos vizen lehet, hogy ez a 24-es már jóval instabilabb lett volna. Úgyhogy mindenképpen érdemes a felfolyatos deszkáknál azt a deszkát venni, amelyik a te súlyodnak, a ti súlyotoknak megfelelő, és nem biztos, hogy érdemes elmenni sokkal szűkebb irányba. Egész egyszerűen a stabilitásban annyit lehet vele veszíteni, hogy nem érdemes sokkal szűkebb irányba elmenni. A deszkáról még egyszerre csodálatos a technológiai kiképzése, ugye mutatom, bocsánat, így ahogy az orrán helyezkedik el a szelep, és 20 PSI-ig is el lehet fújni nyugodtan. Én sose szoktam addig elfújni a deszkákat maximum terhelésig, mert tudjuk, hogy elég sokat már most is melegedhet, hiszen ugyan nem fekete, de egy szürke deszkáról van szó. Ha Gergő esetleg segít, hogy ne nagyon verjek le semmit, a méret egyébként itt van rajta, lehet is látni, 26 és feles Platin Series, Platina széria, és a saját skegje az nem a verseny skeg, hanem egy műanyag skeg, ami itt van rajta, de ilyen karbon skeget is nagyon szívesen tudunk ajánlani hozzá. A zsák egy végtelenül megbízható, pont most néztem, hogy The Ultimate Bagnek hívják, tehát hogy a legjobb táska, gurulós táska, jó minőségben, benne a szokásos javítókészlettel és a skegnek a tartójával, illetve egy dupla cilinderes nagy pumpa, ami még hozzá tartozik. Árazásában lehet, hogy Gergőt fogom segítségül hívni, de szerintem ilyen 400 000 forint környékén vannak ezek a deszkák, tehát jóval borsosabbak, mint mondjuk egy belépő modell, mondjuk a Costónak a Super Turbója, amivel össze lehet mérni 200 000 forint alatt van jóval, és a Starboardnak a legalább egy 20-30%-kal. Amit még érdemesnek tartottam volna elmondani, hogy van egy újfajta evezője a Lightcorpnak. Én ezzel csináltam szándékosan a teszteket, hogy még abban se legyen különbség, hogy milyen evezővel megyünk. Ez most éppen azt hiszem, hogy a kisebbik, tehát az S per M kisebb méretű 80-as és két részes evező. Nyilván egy picikét jobban hajlítható ez a kisebb toll miatt. Így néznek ki ezek a deszkák, bármikor kipróbálhatjátok. Érdemes elolvasni a gyártónak a leírását, hogy mennyire stabil, mennyire a jelenlegi high-end, legjobb minőségű anyagok használatával készült. Tényleg csodálatos. Nem beszéltünk még arról, hogy nagyon-nagyon könnyűek ezek a deszkák. Tényleg összehasonlítással az összes többi márkához jóval 10 kg alatt van, érződik is. A vízen ez nem okoz egyáltalán problémát, mert ugye lehetne az, hogy ha valami túlságosan könnyű, akkor esetleg veszíthet a gyorsaságából, veszített a tartóságából, de nem, ezek tényleg nagyon-nagyon jó deszkák. Az orra az nem emelkedik el annyira, mint mondjuk az Airline-nak az All-Star verziója, de nem is annyira egyenes, mint mondjuk a Sprinté. A kettő között van. Éppen Gerddel beszélgettünk Koperben, ugye a Lightcorpnak a tulajdonosával, hogy elmondta, hogy soha nem lehet azt remélni, hogy teljesen merev deszka típusú élményt kapunk egy felfolyatóstól, de egyértelmű, hogy sok-sok pozitívuma lehet annak, és hát nyilván nem is véletlenül rengetegen szavaznak a felfolyatós deszkákra. A logisztikája sokkal egyszerűbb, ténylegesen sokkal könnyebb elvinni jobbról balra. Igen, sokáig lehet használni, míg az ember a merev deszkáit egy idő után elkezdi cserégetni, akár évente is, mert ha talál benne még 2-3 másodpercet kilométerenként. Ővelük biztos el lehet lenni legalább 4-5 évig. Tényleg gyorsak, univerzálisan használhatóak. Fogunk majd még beszélni más felfolyatós deszkákról is, a másik már említett márkának a szintén csúcsmodelljét is össze fogjuk hasonlítani idő szempontjából. Nekünk most az volt a felfedezésünk, hogy nem elsősorban a deszkának a szélessége határozza meg a tempót, ti határozzátok meg a tempót, hogy ti hogy eveztek, milyen a technikátok, hogyan bírjátok hosszú távon, ha esetleg egy technikai versenyről van szó, akkor hogy fordultok.
ne adjátok el 1-2 centiméterért a két szélén azt a stabilitást, amit hozhat, hiszen hogyha vízbe kerülsz, mert esetleg nincs stabil a deszka, sokkal többet vesztesz vele, semmint amit tudnál nyerni. Úgyhogy a javaslat arra, hogy tényleg kis súlyú riderek, akár juniorok nyugodtan vigyék a 24-est, ők biztos, hogy ki tudják belőle ezt evezni. Ugye a Magyar Bajnokságon is kiderült, amikor adtunk valakinek, és bajnoki címet is nyert egy 24-essel lent Szegeden. Nagyon szívesen itt mi is ki tudjuk próbáltatni, vagy nagyon szívesen ajánljuk, hogy próbáljátok ki ezeket a deszkákat itt. Úgyhogy nekünk első körben ez a javaslatunk, hogy nem csak a deszkának a szélessége a fontos, sokkal fontosabb az, hogy érzitek magatokat rajta, és nem véletlen egyébként az, hogy az All-Starból is a legkedveltebb méret az a 26-os, de nagyon szívesen ajánljuk a 28-as méretet is bárkinek, mert aki kicsit kezdőbb, kicsit kevésbé érzi magát stabilnak, annak nem érdemes kisebbre váltani. 24-es feles abból a méretből sokkal inkább a viszonylag kis súlyú, és tényleg nagyon-nagyon sebességű tapasztalt ridereknek. Ezeket pedig még egyszer megmutatom, érdemes kipróbálni. Én azt gondolom, hogy 70 kilóig, maximum 71-2 kilóig a 24-es, azt követően lehet egy 70-80 kilós tartományban a 25 feles, azt követően pedig afölött, vagy pedig kisebb rutinnal bíró ridereknek én mindenképpen a 26 és feles deszkát ajánlanám ebből a márkából és ebből a méret kategóriából. Remélem, hogy tudtunk információt nyújtani nektek, ahogy legutóbb is ígértük, hogy a következő lépésünk mi lesz. Én most megígérem nektek, hogy az azonos méretű Starboard és Lightcorp felfolytós deszkákkal szintén fogunk menni egy tesztet, hogy ott kiderüljön, hogy van-e különbség a technológiák vagy a márkák között. Jó? Ha van valami ötletetek, hogy mivel foglalkozzunk még, nyugodtan írjátok meg nekünk bármelyik felületünkön. Ugyanezt a fajta gondolatmenetet és próbarendszert majd megpróbáljuk megcsinálni különböző technológiájú, vagy különböző márkájú, esetleg különböző felépítési merevdeszkákra is. Mint látjátok, meg is mutatom, ott azért a felfújhatós deszkák mögött sorakozik elég sok Starboard merev deszka, és van köztük egyébként zsákban nem csak Starboard is, amikről már nyilván tudtok, úgyhogy próbálgatunk majd paradoxákat is. Evezzetek sokat, próbáljátok ki magatokat minél több kondíció mellett. A mostani Koperi az egészen egyszerűen extrém volt, közel 30%-a föl is adta az embereknek, ha láttátok az indulóknak, bocsánat, ha láttátok az összefoglalókat. De volt, aki végigment és nyugodtan 20-as, 21-es deszkákkal, bocsánat, 21-es, 22-es deszkákkal simán tudtak menni. Extrém nagy oldalhullám, közelebb kerülünk a saját teljesítőképességünk végéhez. Erre gyakoroljatok, erre edzünk mi is itt a Budaparton. Remélem, hogy látszik még belőlem valami. Egyre jobban süt a nap, és remélem, hogy élvezni tudtátok ezt. Próbáljuk majd olvasni a kommenteket is. Sziasztok, további szép napot nektek! Hello!